Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, mit lehet róla tudni, hol van, hogy van, jön-e, megy-e, gondol-e rátok, egyáltalán mi van vele. Ez ma a kérdés, ahogy mindig is szokott, úgyhogy nézzük, mi van ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla most tudni, mit tudhatunk meg róla. Megváltoztak az érzései? Lehet, hogy találkozásotok hatására különböző felismerései lettek, és ezért megváltoztak az érzései, vagy olyan módon változtak meg az érzései, hogy ráébredt arra, hogy az érzések fontosabbak, mint az anyagi világ, vagy hogy ne a szerencsétől várja az érzéseinek a megvalósulását, hanem ő magának kell tenni. Minden esetre ezek a kérdések bármelyike igaz lehet, de a lényeg az, hogy ő benne pillanatnyilag középpontban van, az életének egy fókuszában van az érzések. Egyelőre nem lehet tudni, hogy az irántad való érzések, vagy valaki más, hanem itt most az a lényeg, hogy ő neki az életében nem a gondolatok vannak, nem a hétköznapi dolgok ügyei vannak a középpontban, hanem az, hogy ő mit él meg belül, milyen érzések vannak benne. Megnézzük akkor, hogy milyen érzések, vagy mit tudhatunk meg ezekről az érzésekről, úgyhogy a szerelem rapjára kérünk. Kérünk valami kiegészítést. Úgy tűnik számomra, hogy birkózik, küzd azzal, hogy a testi szenvedélyek és az ő eddigi szokásai, eddigi hozzáállása az élethez, az milyen, és ő ezzel küzd most. És tulajdonképpen lehetséges, hogy ő eddig úgy élte az életét, hogy nem nagy teret engedett az érzéseknek, nem nagy teret engedett a belső világának, megelégedett azzal, hogy testileg jól érezte magát, és most olyan, mintha ez elbizonytalanodott volna e téren, és olyan, mintha már az nem lenne elég neki, amit eddig megtapasztalt, és emiatt van benne ez a nagyon erős fókusz, hogy most akkor mit csináljon. Tehát, hogy így ez az, ami őt pillanatnyilag erre koncentráltatja. Megnézzük akkor ezt a halált, hogy milyen változás várható, vagy nála, vagy van éppen folyamatban. Mi ez a változás? Ez a változás az otthonnal, egy elkötelezett kapcsolattal összefüggő vágyak irányába mutatnak. Ez lehetséges az, hogy veled képzel el egy ilyen hosszú távú kapcsolódást, és erre vágyik, de az is lehet, hogy ő neki van egy idealisztikus vágya, amit ő elképzelt magának, akár a gyerekkorából hozva, mintát, vagy ellenmintát, mert ugye nagyon gyakran úgy működünk, hogy amilyen mintát látunk, akkor arról elhatározzuk, hogy no, ezt aztán nem, én majd más fogok csinálni, aztán vagy azt csináljuk, vagy az ellenkezőjét, és itt ez mutatkozik meg, hogy vagy ezt látta, és ezért vágyik erre, vagy pedig nem ezt látta, és ő esetleg úgy döntött, hogy ő ha felnőtt lesz, akkor neki lesz egy hosszú távú kapcsolata, és ott az nagyon is kitart mellette. Na most a változás úgy tűnik ebben a nézőpontban fog majd bekövetkezni, vagy éppen már bekövetkezik.
hogy ezt kicsit másképp éljük meg felnőttként, mint ahogy gyerekként elgondoljuk, különösen, mert nem vesszük gyerekként figyelembe ezt a vágynak az erősségét és a vágynak a szerepét. No, meg azt sem vesszük figyelembe, hogy bizony vannak égi erők, amelyek hát közbeszólnak, ha akarjuk, ha nem, és nagyon nagy a jelentőségük, hogy éppen mi az, ami összecseng azzal, amit mi gondolunk. Még itt megnézném a találkozást, tehát a látogatáslapot is, hogy miért van ez itt. Olyan, minthogyha ketté bontanám. Egyik esetben az, hogy nem találkoztok, hogy éppen most távolságot tartotok, az valamiféle, megmutatott valamiféle értéket, lelki értéket a kettőtök kapcsolatában, és ez is közrejátszik abban, hogy ő benne az érzések ilyen nagyon előtérbe nyomultak. Másik esetben pedig lehetséges, hogy a találkozásuk pontosan amiatt akadoznak, szünetelnek, vagy nehézkesek, mert ő túlságosan is belemerült a munkájába, túlságosan is elmerült abba, hogy ő teremtsen valamit anyagi síkon, és tulajdonképpen az is elő szokott ilyenkor fordulni, hogy amikor annyira akarunk teremteni, és akkor most rengeteget kell érte dolgozni, akkor menet közben történik valami olyan váratlan felismerés, aminek hatására mondjuk ő ezt elkezdett ilyeneken gondolkodni. Hát mindannyian vagyunk így, hogy amikor főleg ha kicsit monoton a munka, akkor olyankor jön a belső hang, és akkor kezd a fülünkbe suttogni. Itt is ilyesmiről lehetett szó, hogyha itt a munkával kapcsolatos ez a jelölés. Na, megnézzük akkor, hogy egyébként te veled kapcsolatban vannak-e ezek az érzések, gondolatok, ami itt megmutatkozott, vagy valaki más. Úgyhogy megnézzük azt, hogy akkor ez a szeretett személy, ez a szeretett kedves, hogyan gondol a nézőre. Azt nézzük meg, hogy ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, hogyan gondol rá a nézőre, hogyan gondolja az a szeretett személy. Lehetősége megvan annak, hogy te olyan valaki vagy az életében, akiben ő reménykedett valamikor korábban. És amikor ti találkoztatok, akkor hozta a találkozásotok, hozta magával együtt a szenvedélyt, azt, amitől úgy az embernek elkezd pezsegni a vére, és ez nagyon-nagyon szerencsésnek, boldogítónak, örömtelinek élte meg, illetve ha erre gondol, ez még mindig így éli meg. Megnézzük itt a látogatást. Elképzelhető, hogy lehetséges az a verzió, hogy ő gondolkodik veled kapcsolatban egy új irányon, egy magasabb szintre emelésen, tehát egy valami a kapcsolatotok megújításán, de az is lehet, hogy erről még nem akar beszélni, mert nagyon-nagyon erős itt az érzések. Ugye az előbb azt kérdeztem, vagy arra voltam kíváncsi, hogy ez valójában veled kapcsolatosak ott az előbbiek, hogy az érzései vannak a fókuszban. Én úgy gondolom, hogy igen,
hogy te voltál a kiváltó ok, hogy ő megváltoztassa a korábbi nézőpontját. Nem hiszem, hogy ez végbe ment már ez a folyamat, inkább úgy gondolom, hogy még küzd ellene, ebből a betegséglapjából küzd az érzéseivel nagyon, nem is akar erről beszélni, nem is akar erről tudomást sem venni, és tulajdonképpen a gondolataiban az jár, hogy hogyan tudna és mégis úgy megújulni a kettőtök kapcsolata, illetve az ő hozzáállása, hogy ő neki ne kelljen változtatni, mondjuk így. Megnézzük még a szerencsétlenséget. Hát már ha rád gondol, már attól is heves vágy keríti a hatalmába, és bizony ettől megriadt, megrémül, és olyan, mintha ez homlok egyenes más lenne, mint amit eddig tapasztalt, mint amit megélt, viszont úgy gondolja, hogy ezzel ő nem tud mit kezdeni. Ha így életfeladat szintjén nézzük, akkor egyik videóban beszéltem arról, hogy a Szűz, Marsa, Vénusszal rendelkezőknél ők visszább húzódnak ilyen téren. Viszont van például így életfeladat szintjén is, akiknek mondjuk egy bika felszálló holcsomójuk van, nekik nem csak az a feladatuk, és ez a lélek fejlődésének a feladata, hogy a földi síkon megtalálják az örömöket, és akkor, hanem így is. Tehát a földi síkon megtalálni az örömöket, a testi örömöket is kimaxolni. És gondolhatnánk, hogy ezzel nincsen gond, hiszen akkor Skorpió a leszálló, és a Skorpió pedig ahhoz az a szenvedélyes jegy, mondjuk így, aki hát nagyon bele tudja vetni magát a testi örömökbe, mármint így hát ilyen értelemben így az ágyban végzett testi örömökre gondolok, és mégis nagyon-nagyon nehéz megváltoztatni azt a régi mintát, amit esetleg gyermekkorban elszenvedünk, akármilyen más, mert hogy így van így komplexen összerakva, hogy azt gondolnánk, hogy könnyű egy Skorpió leszálló után egy bika felszállóval ilyen testi örömöket megélni, de például a gyermekkori zaklatáson esett át valaki, akkor bizony neki nagyon-nagyon nehéz. Na hát valami ilyesmi ez, amit itt látunk, hogy benne tombol a vágy, amitől szinte folyamatos küzdelemben van magával, és mégis ott van az, amit hozott magával a családból, a mintát, a családi minta, az a szokás, hogy nem volt szokás ilyen nagyon vehemensnek lenni, nem volt szokás nagyon kimutatni a szeretetet, az érzést, ott mindenki olyan visszafogott volt, és ez például ezzel küzd, ez is lehet, itt megint megjelent a bíró, tehát ez is lehet, ez a bizonytalanságának is az oka, hát amellett, hogy egyszerűen ő érzelmileg eddig ehhez nem volt hozzászokva, hogy ilyet él. Na, megnézzük, hogy érzésileg, ha az érzelmeket kérdezzük, az érzéseket, akkor mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Mit érez irántad? Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Mit érez? Hát elmenekülőben van, úgy látom.
az, az az elképesztő vágy, ami ott él benne, veled kapcsolatban, olyannyira bizonytalanságot okoz neki, ha van meglévő kapcsolata, akkor abban is, és azt meg nem szeretné, hogy ott, hogy az a kapcsolat is kárt szenvedjen. Ha meg veled kapcsolatban remélt hosszú távút, akkor meg abban bizonytalanodik el érzésileg, hogy most ez a vágy nem csak erről van szó véletlenül, hanem hogy hogyan fog ez alakulni. Tehát, hogy ő ettől teljesen össze van zavarodva. Nem is tudja, hogy most ezt hogy tudná ő az ő mi életében megvalósítani. Ugye itt előbb itt volt már az, hogy ő neki teljesen más hozott szokásai, hozott mintái vannak, és egyszerűen ezen nem is tud, most pillanatnyilag nem tud felülkerekedni, mert olyan mélyen van bennünk ez a amit eddig megszoktunk. A példát, amit az előbb mondtam, hogy a skorpió leszállónál, hogy ott elvileg benne lehet valakiben ez a nagy testi vágy, éhség, tehát hogy ő sokszor is gyakran szeretné megélni ezeket, ugyanakkor, hogyha viszont gyermekkorában bántalmazták, ilyen téren, akkor ugyanilyen erős benne az elutasítás, esetleg az undor, a távolságtartás, és ezt nagyon-nagyon nehéz leküzdeni. És ez az, amiről a legutolsó sorban beszél valaki. Tehát ezt így nem verik nagy dobra, senki sem, még a legbelsőbb barátnőknek sem nagyon beszélnek róla az emberek, ezt annyira szégyellik, amikor így ilyesmit élnek meg, és ha neki akármi, tehát hogyha csak látott valami hasonlót, már akkor elég, vagy annyi elég egy gyereknek, hogy benne az undor keveredjen a szégyennel, és akkor erről nem mer beszélni senki sem, nem, hogy még azkor ő ilyet csináljon. Tehát, hogyha ő ezt így gyermekként összemossa. És itt valahogy én ilyesmit érzek, hogy ő neki olyan múltbéli minta jön itt elő, amit ő az irántad érzett vágyához hasonlít, és ezért így egy blokk alakult ki benne ezzel kapcsolatosan. Megnézzük akkor ezt a bírót. Hát, szeretném, hogy tulajdonképpen ne lenne itt ez a mély érzések, egy lelki mélységben könnyebb lenne, hogyha csak pusztán a test örömeiről lenne szó, és a lelki örömök nem jönnének szóba, de úgy tűnik, hogy nagyon is itt van ennek is a kettőtök között, az ő részéről nagyon is itt van ez a mély lelki érzelmek, ami miatt aztán így a dilemma került az érzelmek a középpontjába, és olyan, mintha bármit döntene, rossz, tehát ő mindenképpen rosszul járna, legalábbis ő így érzi, de ez csak az ő érzése, mert alapvetően minden döntésünkkel előbbre jutunk, és a nehezebb döntések biztosan jó irányba visznek, még akkor is, ha pillanatnyilag nehéznek tűnik. Ezt érdemes megfigyelni, hogyha valaki bemerte vállalni életében a nehéz döntéseket, akkor abból igen jó dolgok tudnak születni, még hogyha csak langyos vízben, tehát mindig a könnyebb utat választva éldegél valaki, akkor csak a nehézségek sorozata jön egymás után, és nincsenek napfényes órák, nincsenek napfényes évek. És ez így nagyon, ezt mutatja itt is, hogy ő neki ilyesmi döntést kellene hoznia,
ilyen nagyot ugrani, nagyot vállalni, amit ő nem mer egyelőre. Megnézzük még ezt a fájdalmat. Hát itt körülbelül ezt írják le, amit mondtam. Tehát ő neki őrült nagyot kellene változtatni, ő ezen gondolkodik is, de ez a megújulás, abban ő belebetegszik már a gondolatába is, hogy ő akkor átváltoztasson, hogy ő úgy, hát ezt hogyan, hogy képzeli ezt, és ettől kétségbe van esve. De hát ez neki most ez a leckéje, ez az életfeladat pillanatnyilag, és még rajta kívül szerintem sok mindenkinek, mert mostanában ilyen energiák vesznek körül bennünket, hogy mérlegelnünk kell, hogy mi az, ami már nagyon nem jó nekünk, már jó régóta nem jó nekünk, sőt 2020 óta már biztosan nem jó, és itt az ideje valamiféle eredményre jutni ezzel kapcsolatosan. Nagyon sok mindenkinek ez a 6 éves időtartam, ez már most nagyon feszít az életében, és még egy évig eltart ez. Addig lehetőséget kapunk arra, hogy önállóan és mi döntsük el, hogy milyen irányba megyünk, és utána meg már nem mi leszünk a döntésnél, hanem majd az égiek döntenek helyettünk. Na, megnézzük, hogy akkor ő mit dönt, és a következő néhány napban a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől. Mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, legfeljebb egy hétben. Sokatoknál lehetséges az, hogy beszélt kommunikáció lesz, bár azért mondom, hogy sokatoknál, mert lesznek olyanok, akiknél a félelem megakadályozza őt, illetve az érzések mélységétől való félelem megakadályozza őt abban, hogy beszéljetek, vagy erről az érzéseiről beszéljen. Megnézzük még itt a féltékenységet. Ahol többes kapcsolódásról van szó, ott titkolózás, bizonytalankodás, hazárdírozás, hazudozás, ott minden benne lehet a pakliban, mindkét fél részéről, és ez megnehezítheti azt, hogy találkozzatok. Ahol nem erről van szó, ott is tulajdonképpen ez a fajta küzdelem, ő benne a gondolatai hatására, ő benne játszódnak le, ő mond magának pro és kontra érveket oda-vissza, hogy ezt miért nem, de miért igen, és ez lesz a legfőbb akadálya annak, hogyha nem beszéltek, vagy nem találkoztok, mert ő ezt olyan véresen komolyan veszi magában, mintha igazából megtörtént volna, de például a női nézőknek ezt nem kell mondani, ők is magukba is nagyon jól el tudnak ilyen veszekedést le tudnak játszani bárkivel. Többségében, persze nem mindenkire igaz, de hát többségében tudnak ilyet csinálni, és a férfiak is. No, megnézzük még az özvegyasszonyt, hogy ki ő, mi ő. Hát ő lehetsz te, és akkor te vagy az, aki idősebb, és te leszel az, aki így, hát mondjuk így, hogy a nap végére pórul jár, de lehet valaki más is, aki folyton azt hangoztatja, hogy ő mennyit veszít, hogy mennyit szenved, hogy ő neki milyen nehéz, ezzel úgy mondjuk, hogy manipulálja
ezt a személyt, és ez lesz az, ami megakadályozza, illetve emi miatt lehet az a rengeteg bizonytalankodás, amit ebben a kirakásban láttunk, hogy őt például van egy valaki ilyen a háttérben, mivel ez már az elején is megjelent, meg itt is, tehát van valaki a háttérben, aki őt így befolyásolja, és nem engedi azt, hogy ő a saját életét élje. És erre csak azt lehet mondani, hogy legyen meg a teremtő akarata, és ő majd tudja, hogy ezzel mit kell kezdeni, és mi ne kívánjunk se jót, se rosszat neki, mert nem tudjuk, hogy melyik lenne jó neki, mi a jó és mi a rossz, úgyhogy inkább csak annyit, hogy legyen meg, amit a teremtő akar vele, és mindenkinek az legyen, ami vele lennie kell. Nekünk is, ha várni kell, akkor annak is megvan az oka, még ha mi nem látjuk is, és itt, mint ahogy mondtam, sok mindenkinél lehetőség lesz a beszédre, a találkozásra, már kevésbé, de a kommunikációra inkább igen, és hogy ez miért alakul így, hát ez az, amit sosem fogunk megfejteni, és nem is baj, mert mi nagyon kis porszemek vagyunk ebben a nagy világ mindenségben, hogy ilyen nagy mértékben tudjunk gondolkodni. Köszönöm, hogy itt vagytok, és megnéztétek ma is ezt a videót. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, amíg nem vagytok feliratkozva, a kommenteket, és emlékeztetlek, még van néhány nap, a szombaton lesz ismét személyes találkozó, aki szeretne, az jöjjön el, mert jókat tudunk beszélgetni, és lehet mindenfélét kérdezni, mindenfélét, hogy mit, hogyan, mások is át tudunk beszélni, még van szabad hely, úgyhogy mindenkit örömmel és szeretettel várok, a leírásba is, a kommentbe is beteszem a regisztrációs linket, ott még több mindent olvashattok róla, hogy mi hogyan működik, hogyan történik. Köszönöm még egyszer, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!